Jean-Paul Belmondo arcképe vetül át fára, a világhírű színészről készülő portré hátterét égeti épp Huszti Valéria nyírteleki otthonában. A civilben pedagógiai asszisztensként tevékenykedő művész a Nyíregyházi Főiskola képi ábrázolás szakán végzett, ezt követően mélyedt el a pirográfiában, azaz a tűzírásban. Egy olyan művészeti irányzat, ahol szabad kézzel, egy égetőeszköz segítségével visszük fel a motívumot a kiválasztott alapanyagokra. Ez lehet fa, bőr, csont, vagy akár papír is. A mai világban már nagyon sokan égetnek például papírra. Vannak olyan pirográfusok is, akik például lencsét használnak az égetéshez, a lencse által összegyűjtött napfény segítségével, és nagyon szép munkák születnek ezáltal így is. Valéria pirográfia iránti szenvedélye nem véletlen. Édesapjától leste el az alapokat, aki annak idején a katonaságnál ismerkedett meg a technikával. Ezekkel az eszközökkel dolgozik a pirográfus. A kék színű technika volt az, amellyel Valéria 8 éve dolgozni kezdett. A legelső alkotásom a kis koszett portréja volt, amelyet 2014-ben készítettem a legelső pirográf készülékemmel, ami egy nagyon kezdetleges eszköz, ugyanis nem rendelkezik hőfokszabályzóval. Így a sötétebb és világosabb részeket úgy alakítottam ki, hogy változtattam a páka mozgatásának sebességét. A világosabb részeket úgy értem el, hogy gyors körkörös mozdulatokat végeztem, a sötétebbeket pedig úgy, hogy sokkal lassabban. De itt látszanak a kezdetleges hibák, mert még nem voltam teljesen tisztában a páka használatával, és így nyomokat hagyott. Ez pedig már az a kép, amelyet 2020-ban Valéria egy modernebb és biztonságosabb eszközzel újra elkészített. A szoba gyűjteményéből hamar kiderül, a pirográfián belül melyik stílus áll legközelebb hozzá. Az én fő témám mindig is a portréábrázolás volt, az emberábrázolás, és törekszem mindig a realisztikus képek megformázására, és legújabb célom majd a fotorealisztikus ábrázolás után a hiperrealisztikus ábrázolás mód is. Visszatérve a Belmondo képre, egy ilyen méretű alkotás elkészítése körülbelül 20 órát vesz igénybe. Valéria természetesen nem csak hobbiként tekint a pirográfiára, megrendelésre készít alkotásokat, de csak a munkája mellett jut rá ideje. Célja, hogy a közeljövőben ez váljon a fő tevékenységévé.